beszélni, tanárkoromban még talán illet, de esetleg azt hiszem, hogy politikus vagyok, pedig hát nem is voltam. Olyan értelemben igen, hogy polisz ugye a közügyeivel azért hát képességeim szerint akartam is, foglalkoztam is. Legelőször mielőtt el nem felejteni, hogy én megköszönöm a magam nevében és a kollégáim nevében is, akiket legelőször tisztelettel köszöntök. Nem gondoltam volna, hogy ilyen gyors telefonos szervezés is ennyire sikerül, hogy régen voltam olyan osztálytalálkozón, még ha osztályfőnök is voltam, ahol a tanárokat is ilyen szép számban. Úgyhogy ezt majd kinyomozom, hogy kinek köszönhető ezt a először is, akik elfogadták a meghívást. Hát ezek után, hát a végén majd lesz még egy-két szomorú valami, de hát ezt mondjuk a végére. Mikor is találkoztunk legelőször 24 évvel ezelőtt. Azért onnantól kell számítani az életünket, tehát ez 90, de most 86 össze. Amikor 18 évesek lettetek, nem bírom ki, hogy ezt a nyelvészkedő valami, hogy azért érdekes ez a 18 éves, a latinban, 18 év azt mondja, hogy do delinquenti. Tehát ott már sejteti, hogy közeledsz a 20 felé, ugye, hogy 20-ból 2. És hát hála Istennek megértük, de most már ha jól számolom, 40-ből a 2 no de garanti, ha meg nem sértem, de Honoré Balzac szerint, ha jól emlékszem, ő volt az, aki azt mondta, kérem szépen egy nő élete, hát a legszebb kor a 30-as évnek. Úgyhogy legyetek mindig 30 évesek, ha 18 évesek. Nem lehetek, de 30 mindig. Hát kérem szépen, mit mondjunk, mire kíváncsiak az iskola? Az iskolában mi is ritkán járunk. A tanár úr, hát nem is tudom. Hát a tanárnő. Úgyhogy tegnap mi is részt vettünk egy találkozón, már itt az iskola régi tanárai gyülekeznek, jó. Hát népes, szép társaság, 15 osztály, 412, van egy 0. osztály, nyelvet tanulnak, és hát szép eredményeket hallottunk a Percs, a Lajos igazgató úrtól tegnap. Ezek a versenyek, Istenem, ugye hát, ti is azért, de mindig verseny. Legelőször még volt egy ilyen műemlékvédelmi verseny, és a kamocsai névlány, hát besegítettek mások is, de csekészségen is, meg is jelent a műemlékvédelmi című lapban is. De hát a többiekről sem elkezdünk még. Hát voltak. Na hát majd ezek a mozaikok majd a saját beszámolókban előkerülnek. Hát hogy azért szögletes zárójelben magunkról, vagy magamról is, ugye, tehát azt mondja, hogy 90, ezt megelőzően voltak lázas izgalommal, ugye az érettségiről előkészülve, de voltak ezek a szép kirándulások is, ugye, akkoriban ugye még nem Oroszország, hanem